Sziasztok! Ezúttal egy már vezethető és kézhez szoktatott anyakancának a teljesen nyers csikóját fogjuk vezettetni az anyjával. Őt most kaptam el ma reggel, állt egy fél órát kikötve az anyukája mellett, most rögzítettem az anyjához a kis kék kötelet, és rákötöttem, ami segíti őt, hogyha meg kell húzni az anyjának, akkor nem csak a kötőfékkel lesz húzva a csikó, hanem hátulról, mert akkor belefeszülne nagyon, és nagyon bestoppolna, és akkor csak húznánk, meg felborulna útközben. Úgyhogy ez a kék kötél majd pluszba segíti őt húzni, és előre felé mozdítani. Úgyhogy ez neki élete első megkötöttsége és vezetése, úgyhogy ráadásul autó, vagy hát ez a Polarisnak a erejével, tehát a motor is zümmögni fog, brümmögni fog, olyan helyeken fogunk menni, amerre a csikó még sosem járt, úgyhogy elég komoly feladatot kapott így elsőre, lássuk, hogy működik. Mehetünk. Köszönöm. Én elmegyek kísérni a kis csapatot. Jó van, csikókám, ne izguljál, ügyes leszel. Menj el anyukád után, jó? Menj szépen. Mindjárt befordul szépen, persze a rossz irányba, de mindjárt megtalálják a helyüket. Tehát a kanca az ismeri a vezetésnek a lényegét. Jó, gondoltam, oda megyek, kifordítom a kis csikót, de most fogja szépen megtalálni mindjárt a menetirány, szuper, és akkor mehetünk szépen. Én megint csak hátulról segítem őket, hogyha valamitől nagyon megtorpannának, akkor megsimogatom majd a kis csikó fenekét. Mivel nincs emberhez szokva, ezért előre fog ugrani, hogyha hozzáérek, és akkor így tudok neki segíteni abban, hogy előre mozduljon a nyomás irányába. Tehát ugye a nyomás az most a tarkóját és a combjait éri, hogyha ellenáll a nyomásnak, de nagyon szépen megy az anyjával, figyelgeti itt a trágyalét, amitől egy sasi tipikusan ijedezik, hogyha fényes, nedves foltok vannak az úton. Most a szemétkupac van elbizonytalanodva, akkor következik utána egyből a silótérben bebálázott, vagyis ja, nem itt a bebálázott, itt a siló van, következő lukban vannak a bálák, nagy fehér bálák, ez mind olyan dolog, amit a kis csikó még nem látott, és tart tőle. Itt meg lehet figyelni, lovaknál is nagyon tipikus dolog ez, hogyha fél a ló, nem csak a kis csikó, hanem akár idősebb korban is, akkor teljesen neki törleszkedik, neki nyomódik az anyukájának. Na most, amikor már nincs ott az anyukája, és mi vezetjük a csikót, vagy akár a felnőtt lovat, és valamitől tart, akkor biztos nem ismeretlen jelenség, hogy rálép a lábunkra, nekünk nyomakodik, nekünk törleszkedik, eltol minket. Ezt nem azért teszi, mert rosszat akar, hanem ez egy ösztönös viselkedés, hogyha fél, akkor ahhoz menekedik, ahhoz bújik, akiben megbízik. Ennek ellenére, mivel a ló ugye egy sokkal nagyobb és erősebb állat, mint mi, ezt nem
engedjük meg neki, megtanítjuk neki, hogy elsősorban tiszteljen minket annyira, hogy nem tapos el és nem lök föl, tehát ez tanítható a lónak, hogy vigyázzon a mi testi épségünkre, és másodszorban, vagy mondhatjuk ezt is elsősorban, tök mindegy, lényeg az, hogy mind a kettő ugyanolyan fontos, de lényeg, tehát, hogy a második fontos dolog az, hogy bízhat bennünk annyira, értse meg, bízon, hogy bennünk annyira, hogy nem kell attól a dologtól félni, hogyha mi ott vagyunk, akkor mi majd vigyázunk rá, mi vagyunk a vezetője, és tiszteljen annyira, hogy nem tapos el, bízom bennünk annyira, hogy nem fél attól a dologtól, majd mi szólunk neki, hogyha félnivalója van, és segítünk neki abban is, hogy biztonságosan megúszta ezt a helyzetet. Gyönyörűen megy a kis Csikó az anyja mellett. Ez a legjobb, amikor az anyát, aki már Csikó kora óta ugye készhez volt szoktatva, meg volt tanítva, hogy hogyan lehet őt vezetni. Ő bízik bennünk, tisztel minket, és őt mindig segítségül, az ilyen kancát mindig segítségül tudjuk hívni egy teljesen nyers Csikó tanításakor. Hiszen nyilván a Csikó most még sokkal jobban bízik az anyjában, mint az emberben, mert velünk közelről most találkozott először. Gyönyörűen mennek, egymást tologatják, húzogatják, így az embernek is sokkal könnyebb a feladata. Jó, ez most egy ilyen kis rövid bejelentkezés volt. Meg akartam mutatni nektek a következő párost, akivel most foglalkoznom kell, hogy hogyan mennek itt a dolgok, hogyan csináljuk mi ezek mellett a körülmények, lehetőségek, feltételek mellett, mi mire vagyunk képesek, mit hogyan tudunk megcsinálni, megoldani. Remélem tudtam ezzel is segíteni. Sziasztok! Megérkeztünk a simogatóba. Bekísérem a csacsikat az új helyükre. Először természetesen a Csikót engedem el, hiszen ha az anyát engedném el, akkor ugye vinné magával az összekötözött kis Csikót. Gyere! Nagyon ügyes volt. Nagyon ügyes. Nagyon ügyes volt. Igen. A készhez szoktatott kanca Csikója, aki már nem fél az embertől, tudja mikor mit kell csinálni. Ezt a viselkedést, ezt a hozzáállást, az emberhez való hozzáállást a Csikó is nagyon gyorsan eltanulja az anyjától. Tehát ő hozzá ma reggel nyúltam először életében, de már sokkal jobban tűri. Persze most még nem örül neki, ha tehetné, elmenne, de sokkal jobban tűri, és sokkal könnyebben enged a nyomásnak, mint a nem kézhez szoktatott kanca Csikója. Úgyhogy most még megragadtam az alkalmat, hogy kicsit megfogdossam, és akkor szabadjára engedem a kis Csikót.
anyához, ha hozzákötjük a csipót, akkor célszerű ezt úgy tenni, hogy ahogy ő húzza, ne folytsa, ne legyen folytón a kötél. Tehát ne kösse gúzsba az anyukáját, elég az, hogyha húzza őt, ne szoruljon rá még gúzsba. Na most, nem mindig egyszerű kioldani az ilyen csomót, de igyekszem. Jó. És akkor mamának is megköszönöm a közreműködést, és szépen elengedem őket, megmutassa meg a kisfiának az új helyet. Köszi, Luigi!